éjjel valami szörnyű dolog történt. Valaki meggyalázta a kápolnánkat, meggyalázta a boldogasszonyunkat, és meggyalázta a két angyalkás szent koronás zászlónkat. Besprészte. A fény ünnepén ma gyászolunk. Az újjászületés napja. Odakint sötétség van. És bocsáss meg a bűneinket, miképpen mi is megbocsájtunk az ellentéteket, és ne védj minket a kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség, most és mindenki. Kedves barátaim, egy kis figyelmet kérek. Fény ünnepére jöttünk ma össze. Helyette most gyász lett. Egy kis figyelmet! Mert tegnap éjjel valaki meggyalázta a kápolnánkat, a boldogasszonyunkat és a két szent koronás magyar zászlót. Meggyalázták a magyarságunkat. Nem érzek bosszút, haragot, gyűlöletet, csak mély fájdalmat. Ne haragudjatok, ha nem tudok beszélni, de azóta nem tudok helyre jönni. Ne engedjük, hogy a sátán győzzön. Nem ők. Én most A szeretet győz. azért van itt csönd, azért nem csináltam semmit, mert a fényünnep helyett most gyász van, látom, a nap se jött föl. Ő sem akarja látni a szemét, nem bírok ránézni a boldogasszony szemébe, mert ez borzasztó. Én most meghúzom a harangot, de félreverem. Félreverem, mert zagyvaság van az agyamba is, de talán a tettes nem is tudta, hogy a tettével minket erősít. Mert mi leszünk az erősebbek, és nem lehet, hogy a sátán győzzön. Köszönöm nektek, hogy eljöttetek. De a harang végén Mit keresnek itt? meghúzom rendesen, ahogy a harangnak kell szólni. A káoszból menjen át a rendbe. És azt mondom, az elkövető lelki üdvéért mondjuk egy mi atyánkot együtt, aztán énekeljük el a himnuszt. Jó, hogy bizonyítsuk be, hogy mi magyarok együvé tartozunk. És a hazánk itt van, és a boldogasszony fog látni, és mi nem hagyjuk el. És a kápolna egy patika, és ebben a patikában lehet megtalálni a gyógyszert, aminek az a neve, hogy imapirin. A csoda az benne, hogy a szűzanya valami gyógyírt kever bele, amitől a fájdalom szépen, csendben átalakul szeretetté. A szeretet győzeni. A szeretet. Mint ahogy én is szeretlek titeket. Csak most a boldogasszonytól bocsánatot kérek.
mindenki nevében. Mi atyánk, ki vagy a mennyekben, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden napi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek, és ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól. Mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Föl fog kelni a nap, higgyetek el, föl fog kelni, és milyen lesz a győzelem. Mutassunk példát az egész világnak, mert az egész világ valami zagyva, káoszban van. Mi magyarok, mi tudjuk az utat, és az út vége itt van. Ezért van ez a csillagösvény, mert ott van a nemzetünk történelme bent a szobrokban. A nemzet történelme itt kezdődik. És a boldogasszony végig kísérte az egész történelmünket. Több ezer éven át. Ennek a csillagösvénynek a csúcsa pedig a feltámadás keresztje. Nincs már rajta a feszület, nincs rajta Jézus, mert feltámad. Itt támad föl. És a Pilis keresztje messzire hirdeti ennek a nemzetnek az értékrendjét. Nemzeti és keresztény. Most már most már egy jó ideje mocorog bennem valami gondolat, hogy bár a csillagösvény így komplett, már nem akarom túl díszíteni, meg barokkosítani, de úgy éreztem, és mocorog ez bennem, de hát tudom már, így mocorgott bennem a kápolna is, meg a többi is, amíg egyszer csak az lett, de erősítsük meg, most már eldöntöttem, egy dolog még hiányzik. Ott a sziklaperem peremén, ott a párkány peremén, úgy, mint a Brazília, riói Jézus, az áldást adó Jézus. Úgy legyen. Egy áldást adó Jézus nektek. Isten áld meg a magyart. Énekeljük el. Isten áld meg a magyar, jó kedvendőséggel, nyújts feléje védőkard, a küzdellenséggel, a sorsaki. Le fog jönni? Igen.
Tegnap december 21-ére Viradóra meggyalázták a kápolnát, meggyalázták a szűzanyát, és meggyalázták a magyar nemzeti zászlót. Besprézték. De a nap se kelt föl, sötétség volt. Nem tudott szembenézni a boldogasszonnyal, a nap se. Ma valaki éjjel lepucolta, letisztította a szűzanyát, és most már mosolyog. És most a nap is föl kell. Mint a tenger. A szűzanya végre mosolyog. Harangoznak a faluba. Nem sokára én is fogok válaszolni. Sorsakit régen ég, hozd rá vég esztendőt, megbűnhött
te már nép a múltat s jövendőt. Ez gyönyörű volt. Ja, attól még messze volt. Boldog asszony is.